Sziasztok! Ezt most véletlenül nem hajnalok hajnalán veszem fel, és tényleg csodálatos, gyönyörű napsütés van, ragyogó, csodás minden. Sőt, majd innen rám is fog úszni a nap egy idő után. Ez egy hosszabb videó lesz ugyanis, egy tanító videó, és az apropót az adja, hogy november 7-én, 8-án egy csomó tűztrigon pontosodik be. És az alkalmat ad arra, hogy többek között az elemekről beszéljek nektek egy kicsit, de még mielőtt belekezdünk, itt a hirdetés a november 25-i lucanapra, ami egy kicsit fura, mert ugye Katalin napon tartjuk a lucanapot, és ez azért van, mert gyakorlatilag az iskola indulása, tehát 2020, 2003 óta minden decemberben, nagyjából karácsony előtti hétekben, egy-két héttel korábban szoktunk tartani lucanapot. Ez mindig úgy indult, hogy legyen egy kis buli, ahol az iskolának a hallgatói össze tudnak jönni, és ha már ott vagyunk, akkor mindenféle előadások voltak, többek között én akkor szoktam elmondani a következő évnek az energiamintázatát, és hát örömmel közben veletek, hogy kinőttük az iskolát, tehát gyakorlatilag nem férünk el, tehát már tavaly is nagyon-nagyon, mert tavaly előtt is nagyon-nagyon húzós volt, a Covid alatt ugye ez nem volt remek, és aztán talán neten se tartottuk meg, mert minek, hát nem lehet pezsgőzni, meg borozni, meg sütizni. Most viszont a 5-ös 10-ben leszünk, mondom, Katalin napján, november 25-én, este 6 órától fél 10-ig, és 3 plusz 1 előadást hallgathatsz meg a jövő évről, és akkor vesszük föl az én jövő évi előadásomat is, amit egyébként majd decemberben rakok csak ki, karácsony és új év közötti héten, ez a punnyadás hete, amikor megkíséreljük kipihenni a töltött káposzta és beigli kombót, és felkészülünk lélekben és testben a malacfült és mit szokunk még enni? Lencsefőzelék kombóra. Tehát az a téli pillanat, amit én alkalmasnak tartok arra, hogy megemésztük, úgy itt emésztünk semmit más, hogy megemésztük a jövő évet, ami hát nem lesz semmilyen. Tehát hagyd mondjam el. De ha érdekel, akkor már jöhetsz november 25-én, és akkor premier plánban hallhatod, hogy mi lesz. Az lesz egyébként, amit mi csinálunk magunknak, tehát ezt mindig elmondom, ezek energiamintázatok. Az pontosan olyan, hogy ma például 11 fok volt, én délelőtt dolgoztam egy kicsit a kertben, aztán eszembe jutott, hogy ezt föl kell vennem, és gyorsan berohantam. Ez a 11 fok most így november elején tök meleg, szerintem nagyon jól éreztem magam, és ugyanakkor viszont, mit tudom én, augusztusban, meg hűvös, amikor még szeretnék fürdeni a Balatonban, minden relatív. Tehát ez nagyon-nagyon lényeges. Ami viszont nem relatív, azok az őselemek, amelyek ősélettől kezdve ott vannak velünk. A megnyilvánult 3D-s világnak 4 őseleme van, ami mozgatja a fizikai teret: tűz, levegő, föld és víz, és a következőképpen néz ez ki, ezt le lehet írni halmazállapotokkal is, hiszen a föld a tömör, tehát a fizikai tér, tehát a földelem, ugye a szilárd halmazállapot, a levegő a légnemű, a víz a cseppfolyós, és ami ezt képes átalakítani ezeket, ugye, az a tűz, mert ugye a levegőt elégeti, a vízből gőzt fejleszt, a tűzből meg lávát gyárt, tehát átalakítja, gyakorlatilag felismerhetetlenné teszi a másik három őselemet. Tehát a tűz az átalakulás eleme. De nézhetjük úgy is, mint pszichológiai módozat, és ez sokkal fontosabb a karmasztrógia szempontjából, hiszen a tűz a hétköznapi normál érzékszervek által közvetített világ, a józan praktikus viselkedési mód, a két lábbal állok a földön, és praktikusan, gyakorlatilag nézem a világot. Ezzel szemben a víz az érzelmek, empátia, amik elmosnak időnként, a levegő a logika, a teóriagyártó képesség, az elméletek, minden, ami a fejünkben történik meg, és a tűz pedig az intuíció és a kreativitás. Ebből a szempontból is nézheted, és ha meg akarod tudni mondani, hogy vajon egy képletben melyik őselem dominál, vannak-e hiányok, mi például a karmasztrógiában háromféle hiányt is megállapítunk, van a hiány, tehát van a valódi hiány, az álhiány és a minősített hiány, nem fogom kifejteni, ez itt a reklám helye, nem lehet minden videókon keresztül megtanítani. Ha érdekel, gyere el és tanuld meg, ha meg nem, akkor így maradtál, nem tudok mindent a szátokba rágni, ami valódi tananyag, azt soha nem fogom kirakni, tehát egész egyszerűen azért nem, ezek a videók, ezek kiegészítő anyagok, főleg a tanítványaimnak szólnak, azoknak, akik abóvót tanulnak, és vagy nincs idő mélyebben elmagyarázni valamit, vagy el is magyarázom, de mégiscsak be tudom így mutatni videón keresztül. Tehát ez elsősorban nekik szól.
Nagyon hálás vagyok, hogyha nézed a videókat, hát ha kedvet kapsz, hogy eljelj hozzánk, de azt ne várd, hogy teljes anyagokat így neten keresztül át tudok neked adni, mert ez sajnos így nem megy. Workshopokat lehet tartani majd Zoomon keresztül, az egy teljesen más dolog, de végül körbejártam, hogy lehet-e videóanyagot így terjeszteni, abszolút lehetetlen sok minden szempontból, tehát ha én ezt fizetésnél akarnám tenni, az általában megbonyolítaná a dolgot, tehát nem fogom fizetősé tenni, de természetesen ez azt jelenti, hogy nem tudsz mindent megkapni. Bocs, így működik a világ. Na visszatérve tehát, hogyha ránézel egy születési képletre, és azt akarod tudni, hogy melyik elem dominál, hát ez egyértelművé válik rögtön, de azt, hogy a személyiségben melyik elem dominál, az általában úgy tudod a legkönnyebben megnézni, hogyha a test-szellem-lélek hármasát vizsgálod meg először, ugye a fizikai test az aszcendens, a lélek a hold, a nap pedig ugye a szellemi út, és ahhoz még hozzá lehet venni ugye a leszálló holdcsomó pontot, ami a megélt viselkedési muinta a karmikus szempontból, tehát a karmikus tapasztalatoknak az összessége, tehát test-szellem-lélek és karma, ha mázlid van, akkor mind a négy külön valamilyen őselemben van, tehát nincsen egyezés, és akkor mind a négy őselem a rendelkezésedre áll. De általában az van, hogy rendszerint azért nagyon ritka, hogy mind a négy ott van, általában három, sőt, kettő, sőt, egy, olyat is láttam már, hogy valaki csupa tűz, vagy csupa víz, hát azok eléggé irracionális emberek, vagy csupa levegő, azok végtelenül racionálisak, és nem fér oda semmiféle értelem, vagy intuíció. Hát ez így szokott lenni. Tehát így lehet megállapítani, illetve meg lehet állapítani a fontosabb trigonoknak az elemét, hiszen a trigonok 120 foknyira vannak egymástól, tehát négy jegynyire vannak egymástól, vagyis azonos elemeket kötnek össze. Ez a két módszer van arra, hogy megállapítsd, hogy végül is egy születési képletben melyik elem a domináns elem. És akkor nézzük is rá ezt a november 7-i képletet. Amikor én ezt fölveszem, akkor pont az amerikai elnök választás előtt állunk, tehát még nem, abszolút nem tudunk semmit, bár mindig szoktam mondani, hogy marha jók ezek a közvélemény kutatók. A közvélemény kutatók nem kutatnak közvéleményt, hanem befolyásolnak közvéleményt. Ezt soha ne higgyetek egyetlen közvélemény kutatónak sem. Vagy nézzetek meg többfélét, és akkor talán lesz valami elképzelésetek arról, hogy mégis mi a helyzet. Ugyanis sokkal egyszerűbb, hogyha megnézed a bookmakereknek az ajánlásait, és a Trump az hetek óta vezet, méghozzá nem kevéssel. Tehát majd meglátjuk. Ez nem jelenti azt, hogy meg is nyeri, hiszen a 4 évvel ezelőtt is gyakorlatilag megnyerte, csak találtak hirtelen 120 ezer, csak Bidenre leadott szavazatot. Hát kb. Egy afrikai banánköztársaságnak a rendszerével működnek. Nagyon érdekes volt egy kis poolparlém a Facebookon, ahol napi 5 percet töltök maximum. Kiraktam egy olyan térképet, ami azt mutatta meg, hogy hol vannak azok az államok, ahol semmi nem kell, tehát nem kell fényképes igazolvány, hogy te szavazhass, hanem mondjuk egy levelet is lobogtathatsz, ami a címedre jött, hogy igen, ez én vagyok. Tehát nem kell fényképes igazolvány. És akkor az egyik lány így elkezdett velem veszekedni, hogy én teljesen tudatlan vagyok, meg ostoba, meg hogy miért ne lehetne ezzel bizonyítani. És akkor végül odáig jutottunk el, amikor megkérdeztem, hogy szerinted az alkotmányotokban mi van? Ugye az van, hogy állampolgárok szavazhatnak. Szerinted egy levél, amit a címedre kapsz, az hogy bizonyítja az állampolgárságodat? Na most akkor ez nem ad alkalmat a csalásra? Tehát tényleg szánalmas, egyébként az volt a röhely, na mindegy, nem is mondom el, tök értelmetlen az egész, de tényleg ennyire buták az amerikaiak, szánalmas tényleg. Na, azt a címet adtam ennek a videónak, hogy tűzi játékok, avagy játszunk a tűzzel. Hát bizony a tűzzel játszunk nagy, nagy mértékben. És rengeteg trigon, tűztrigon pontosodik be, ugye most a Merkur és a Vénusz a nyilasban van, a Chiron és a felszálló holdcsomó pedig, ugye és az Eris is ugye kosban, és ezáltal a kos és a nyilas között alakulnak ki ezek a nagyon érdekes tűzijáték jellegű dolgok, és ugye közben a Jupiter pedig szemben is áll a Pallas Athéna Lilith konjunkcióval, tehát ez mind vagy novemberben pontosodik be, vagy november 7-én pontosodik be. Én ezt már 5-én kirakom, hogy legyen egy kis örömötök, ne csak hogy hívják. Tehát érdekes lesz látni, tehát mire ezt ti látjátok, addigra valamit már fogunk tudni az amerikai elnök választásról. Nem szeretnék jósolni, mert abszolút minden elcsalható. Tehát a mai világban a levélszavazatok és az elektronikus szavazatok világában az történik, amit csak akarnak. De van egy olyan sejtésem, hogy amit Bogár Laci bácsi, akinek ezúton is kívánok teljes mielőbbi gyógyulást,
úgy hívja, hogy a birodalom kiválasztó főhatalom, tehát ez nem az elitek, mert azok nem ezek, azok csak mozgatják a dolgokat, hanem a szálak mögötti szálak, tehát ez a bizonyos birodalom kiválasztó hatalom, ez most Trump felé hajlik, ez az érzésünk, és mi miért? Az is nagyon egyszerű, azért, mert ugye hát le kell bontani az amerikai világbirodalmat és nemzetállami szintre kell helyezni, ez mindig egy nagyon nagy munka, több, akár egy évtizedig is el tud tartani, az angoloknál legalább 15 évig tartott, tehát, de ez most elkezdődik, és hát tulajdonképpen Trump lesz a csődgondok, tehát ő fogja elvinni a balhét. Ez nekem is az érzésem, hogyha Trump jön be, akkor ez lesz a feladata. És hogy nekünk, európaiaknak jobb lesz-e vagy sem, Kamala lenne a legjobb, mert az annyira buta, hogy nem foglalkozna Európával, tehát tényleg ez lenne a legjobb. Trump be fogja dönteni Európát, mert neki nem érdeke az, hogy Amerika mellett mi kinőjünk akármilyen erős hatalommá. Nekünk magyaroknak meg nyilvánvalóan Trump lesz a jobb, és egyébként pedig a kettő közül nyilvánvalóan Trump az, akinek egy kicsivel több esze van, mint ugye az átlag amerikai elnököknek. Ennyit erről, de egyébként kíváncsian fogom nézni, és persze ez az amerikaiaknak a belügye, ettől még lehet véleményük. Na nézzük a tűznek az alaptulajdonságait, mint őselem. Ugye hozzákötjük az intuíciót, az inspirációt, a kreativitást. A tűz maga az átalakító elem, az átalakulásnak az eleme. Milyen érdekes, hogy Prométheusz a mítoszok szerint, ugye azt jelenti a neve, hogy aki előre lát, amikor látja azt, hogy az emberiség le fogja győzni az isteneket egy napon, elkezd ellopkodni dolgokat az embereknek, azért, hogy ezt a folyamatot gyorsítsa. És ez eddig rendben is van, kicsit töfög, kicsit szomorú, kicsit dühög Zeus, de amikor a tüzet ellopja, tehát tényleg az isteni eredetű elemet, abban a másodpercben ugye rettenetes haragra gerjed, és meg is bünteti kegyetlenül a Kaukázus sziklájához láncolja, hogy egy keselyű tépdesi a máját, ami aztán éjszaka újra kinő, és egy nagyon érdekes áldozati sors cserével, Chiron életért cserébe enyhül csak meg Zeus, és engedi el a titánt. És hát zárójel következik, a csodálatos emberiség, aki rendkívül hálás ugye minden ilyesmiért, ami az ő előremozdítását viszi, hát a helyzet az, hogy semmivel nem hálálta meg, nincs egyetlen égitest sem elnevezve Prométheuszról, ami szerintem szégyen. Zárójel bezárva. Tehát ez az isteni eredetű elem, és az ősteremtés hőjét szimbolizálja. Ez a lényege a tűznek. Tehát egy nagyon fontos elemről van szó, talán a legfontosabbról, hiszen a teremtés is maga a tűzzel kezdődik, tehát az ősteremtés hője az, hogy egyáltalán elinduljon valami, ahhoz tűz kell. Na, nézzük meg a téridőt. November 7-én 3 óra 31 perckor budapesti idő szerint pontosodik be a Merkur felszálló holdcsomó tűzszigon. Ami érdekes ebben a születési képletben, van egy csomó minden, amit bekarikáztam, hogy látjuk rajta. Ez az aszcendens együtt áll a diadém és a Windermere-Trix állócsillagokkal. A diadém a Berenike haja, mindig összekeverem valamiért, a korona borealis, az is egy ilyen női cucc, meg a Berenike haja is, de ez a Berenike haja alfája, amely az csendben meghozott áldozatainknak a gyűjtőhelye. A Windermere-Trix pedig szűz epsilon csillaga, egyébként a gyümölcsszedő keze az égi szűznek, a női életörömök. Tehát a nőnek a kétféle funkciója van itt, az áldozathozatal, egyrészt a csendben meghozott áldozathozatal, másrészt pedig az örömszerzés, a táplálásnak az örömszerző része. És ha megnézitek ugye magát a képletet, akkor azt látjátok, hogy elég sok minden van tűzelemben, de nem is az a lényeg, hogy sok minden van, mert ugyanígy levegőben is, meg talán a Földön nem a legkevésbé a prominens, ott csak a Plutó és a Transplutó van, vízben pedig ugye a nap maga, tehát az azért Szaturnusz nap, Neptunusz, ott is van egy jó pár, hanem a trigonok, tehát hogy ezek az állások most trigonokká alakulnak. Mégpedig ezen a hajnali órán a Merkur és a felszálló holdcsomó alkot egy tűztrigont. A felszálló holdcsomó most már lassan másfél éve a kosban jár, és azt tanítja meg nekünk, hogy hogyan álljunk ki magunkért, hogyan harcoljunk az igazunkért, azért, ami a miénk, hogyan legyen önvédelmünk, akaraterő működésünk. Erre legközelebb 18 év múlva lesz alkalmunk, ez az utolsó pillanat, még pár hét áll a rendelkezésedre, hogy ezt elsajátítsd, utána pedig várnod kell 18 évet, lesz más tűzjegyben természetesen a felszálló, de a kosban nem.
És a kos az önérvényesítés, akaratérvényesítés, a harcosságnak a jegye, tehát gyakorlatilag most lehet megtanulni harcolni. Még a január 1-i képletben szintén a kosban jár, és aztán pár hét múlva pedig átkerül a halakban, ott az önfeláldozást kell gyakorolnunk, tehát ott semmiféleképpen nem tudunk ilyesmivel foglalkozni. A leszálló olcsomó a mérlegben azt mutatja, hogy mi az, amit zsigerből tudunk, kompromisszumokat kötni, kiegyenlíteni, diplomatikusan működni, okosan, racionálisan döntéseket meghozni. Erre most a VESTA, a fókuszáló képesség még rá is irányít, tehát ezt még gyakorlatilag lehet működtetni, és a Merkur ugye egy oldott oppozícióvá változtatja ezt az oppozíciót, hiszen a Merkur trigon pedig pontosan azt hozza oda, Merkur trigon szextilpáros, hogy meg akarom érteni ezt a folyamatot. A Merkur egyébként a nyilasban exilben van, de pontosan tudjátok most már remélem, hogy a karma asztrológiában az exilben lévő bolygókat nagyon jól fel tudjuk használni mások javára. És most három bolygó is ugye exilben van, míg a Neptunus a saját jegyében, addig a Jupiter, a Merkur és ebben a téridőben a Hold, a Bakhold is exilben van, tehát rangvesztett helyzetben van. Ez a Bakhold egyébként most éppen közeledő együttásban áll a Szerezzel, a két anyabolygó a négyes házban, ugye az otthon a család házában egyesül, majd a nap folyamán a Hold áthalad a Szerezen, tehát illuminálja és lelki elővel telíti a gondoskodás aszteroidáját, kisbolygóját, és aztán majd távozik tőle. Aztán a Jupiter együtt áll a sötét Holddal, amit a Jupiter megérint, azt mind felfújja, megnagyítja, tehát ez az átok magunkra vételének a lehetősége. Nagyon érdekes a Vertex, ami ebben a téridő pillanatban az Eris-en van, ugye a Vertex az irányíthatatlan folyamatoknak a pontja, ahol nincs szabad akaratunk, ez pont a hetes házban, ugye a nyílt ellenségek és párkapcsolatok házában van, és az Eris a drasztikusan megváltozó külső körülményeket ezáltal így pont ez az állás még jól fel is nagyítja. És az az állás, ami ugye pár nappal ezelőtt volt ez az oppozíciók állása, talán emlékeztek rá, a Pallas Athéné, Lilith és a Vénusz volt egy kupacban szemben a Jupiterre, ez még természetesen most is nagyon intenzíven ott van, de a Vénusz már lejött erről az állásról, és majd a Chironnal fog alkotni, hogy hívják ott, bocsánat, nem a Chironnal hülyeséget mondtam, az Eris-tel fog alkotni trigont, és megint összetoltam két mondatot, remek, pedig nem is vagyok most már nagyon fáradt, mert unnyadtam 4 napig. A Pallas Athéné Lilith konjunkció vett a Chironhoz trigonokat a nap folyamán. Tehát így néz ki ez az oldott oppozíció, amiről az előbb beszéltem, és nagyon kevés transzcendens égítés áll a rendelkezésünkre, de ilyenkor ezek mindig felnagyítódnak. Tehát amikor valamiből sok van, akkor sokféle a hatás, amikor meg kevés, akkor az meg exponenciálisan funkcionál. A leszálló olcsomó veszte együttáson ott van Gaia, a földanya. Tehát koncentrálj arra rá, ami a földi síkon érthető, használható, pragmatikus és működtethető. Ezt a csodálatos beszélgetést tényleg nézzétek meg, Kisé Zsoltnak a honlapján is ott van, és Kalló tanárunknak a honlapján is. Hármas beszélgetés, Bicsei Zsuzsa professzornő, Elsei Attila építész és a Lovas Ilyász között, ugye, fantasztikus beszélgetés tényleg mindenféle szempontból, nagyon-nagyon aranyos, nagyon nagy tudású emberek, végtelenül szerények és végtelenül okos dolgokat mondanak. Én most már harmadszor vagy negyedszer nézem meg, mert egész egyszerűen baromira inspirál, hogy ilyen emberek vannak Magyarországon. És tényleg azt gondolom, hogy van remény, és tényleg azt gondolom, hogy tényleg nem egy világ vége, hanem egy világ kezdete állapot az, amiben most mi vagyunk. És én abszolút így fogom föl, legalábbis ezt szeretném erősíteni bennetek. És hát ott hangzott el ez a gondolat, és baromi fontos szerintem, hogy ezek a világjobbító eszmék, ezek mindig olyanok, amiket kívülről ránk akarnak kényszeríteni, és soha nem működnek. Ideig, óráig fönn lehet tartani terrorral, titkos rendőrséggel, gestapóval, AVH-val, stb., de ugye messzes vödörben végzik általában azok, akik nem nagyon szeretnének ebben részt venni, és a végén valahogy mindig visszavonulnak, és majd próbálkoznak a következő ilyen agyszüleményükkel, ahelyett, hogy nagyon egyszerű lenne, akkor most megosztom veletek a Lovas Ilyász gondolatát,
mert elképesztően jónak tartom, hogy először próbáld ki magadon. Tehát ha van egy új dolog, próbáld ki magadon. Benned működik, rajtad működik. Ja, mert hogy zárójel következik, ezek a kommunisták, meg új zöldek, meg új kommunisták, ezek soha nem magukon próbálják ki, hanem mindig azt akarják, hogy te csináld. Tehát próbáld ki magadon. Ha neked jó, akkor próbáld ki a családtagjaidon. Ha ők is elfogadják, és nekik jó, akkor menj csak tovább. Nem arról van szó, hogy én meghozok egy rendelettel, vagy egy gondolattal valamit, és azt mondom, mindenkinek így kéne élnie. Ezt nem fogják tudni megcsinálni most már. Tehát lehet, hogy 1000 évvel ezelőtt megtudták, hiszen meg lehetett. Sokkal kevesebben voltunk, sokkal kevésbé voltunk erősek, de ezt a fokhőmet nem lehet visszanyomni a tubusba, hiába próbálkoznak. A másik pedig ugye a Merkúron lévő Hébe, a fiatalság istennője, maga Merkúr is egy gyerekarchetípus, tehát alapvetően a gyerekeket is szimbolizálja, nem csak a tudást, meg a kommunikációt, Hébe pedig ezeket uralja, ezeket ezeknek az uralkodója. Tehát itt tulajdonképpen azt mondja nekünk ez az oldott opozíció, hogy utolsó előtti utáni pillanatokban koncentrálja a földanyára a valódi természetes dolgokra, amik működőképesek a gyerekeink érdekében. Kell ezeket most ugye megtenni és átalakítani tűz elem. És akkor van egy Vénusz Eris tűztrigonunk is, ugyanazon a napon, 9 óra 43 perckor, tehát pár órával később, ahogy látjátok, a hold itt már áthaladta Szerezen, most már távolodó konjunkcióban van. Nagyon érdekes, mert ebben a téli időben nyilas aszcendensünk van, és pont a Lilith Pallas Athéné konjunkció emelkedik, a Jupiter, retrográd Jupiter az ikrekben pedig ott van az aszcendensen, tehát itt kialakul egy nagyon tiszta opozíció a tengelyeken, az mindig nagyon erőteljes, és a Vénusz az első házban egy trigont vett az Erishez, ugye a drasztikusan megváltozó külső körülményekhez. Ez egy érdekes trigon, ugyanis Eris, az mindig felborít mindent. Tehát gyakorlatilag az a totál szétverése mindennek. Vénusz pedig a harmóniát szereti. A harmónia, a lelki béke, erotika, szerelem, pénz, tehát ezeket uralja. És ez a tűztrigon, ez azt sugallja, hogy ebben a rettenetesen megváltozott külső körülmények által uralt világban is lehet harmóniát teremteni, csak a tűznek az átalakító ereje kell hozzá. Itt is ugyanazok az állások vannak, tehát én most nem karikázgattam be, majd a legvégén azért mutatok nektek dolgokat. És van egy bepontosodó dobogónk, amiket, hát mi szedjük ezeket szét. Ugye a dobogó mindig arra való, hogy te fellépjél a tetejre, és ott osztod az észt. És itt ez a dobogó úgy működik, hogy nem záródik még egyelőre, de mivel a hold a leggyorsabb az összes között, és pár óra múlva már 25 fokon lesz a bakban, és abban a percben záródik ez a dobogó, mert megjelenik akkor is itt ez a 30 fok, ami most egyelőre hiányzik. Tehát még nem tudunk ráállni, de aznap pár órán belül még már igen. És ugye a következő itt a helyzet. A Vénusz, Uránusz bidirekciós, ugye kétirányú, 150 fok, úgy működik, mint egy trigon. Van egy belvilágunk, Vénusz Keiron, vagy Vénusz Eris trigon, és van egy hold Uránusz földtrigonunk, tehát egy tűz és egy földtrigonunk van, ez a belvilág, és mondom, az alapot adó kvinkunk, az is tulajdonképpen egy trigon. Miről szólnak az Uránusz Vénusz fényszögek? A kötődés Vénusz és a szabadságvágy Uránusz közötti dilemákról. Ez egy bidirekciós kvinkunk, tehát gyönyörűen lehet megtartani a szabadságodat egy kötött párkapcsolatban, kapcsolatban, működésben, és ráadásul ez a Vénusz ugye uralja ezt a most éppen retrográd Uránuszt, hiszen a Vénusz saját jegye a bika, és abban jár éppen az Uránusz. A Hold Eris azért nem túl szép, tehát ez egy kardinális kvadrát, egy bepontosodó kardinális kvadrát, amiben pedig benne van sajnos hát az, hogy bizony a világ az rettenetesen felborítja pont a lelkiállapotunkat, a családot, az otthonunkat, hát ezt tervezik nekünk a világurai, és nem túl sok, itt sincs túl sok transzcendens égitest, az Uránuszon van a legtöbb, ugye China, Kína, aki feltörekszik most mindenképpen kihívó fél lett, ugye a világbirodalmi törekvésekben, Lempó, az a bizonyos finn teremtő isten, teremtő archetipus, aki aztán démonizálódik a keresztény időkben, és ez mindig megtörténik, hogy egy új világkorszakban, egy új ideológiai vallási korszakban az előző ideológia vallás szereplőit, isteneit bizony démonizálják. Illetve az algol, amiről rengeteget beszéltünk, ez egy női beavató iskola, nem kell tőle félni. A Vénuszon ott van Hopi és Grumium. Hopi egy indián archetípus, egy törzsfőnök, Grumium pedig a
A sárkány csillaképnek az arca, a pofája, tehát a sárkány, a kígyónak a pofája, valahogy az arcában lévő egyik csillag, ez a Xi Dráko, tehát a Xi csillaga a sárkánynak. Az egész sárkány csillagkép arról szól, hogy hogyan őrizzük a kincseket, vagy hogyan hozzunk létre kincseket, és ugye, mivel itt a száj, az arc, a fej szerepel, mint terület, ezért ez mindig egy olyan kincs, ami verbális, ami tudással kapcsolatos, ami a kimondott szóval, az írott szóval, a leírt tudással kapcsolatos. Ez az, amit őriz a grúmium. Az arrokot pedig, ami a holdon van, ez szintén egyébként egy ilyen indián törzsnek az egyik archetípusa. Sötét égbolt, vagy beborult égbolt, ezt jelenti maga a szó. És a karma asztrológiában az addig rejtett dolgoknak a világra jövetele, a világ előtti feltárását szimbolizálja. 2 nappal vagyunk túl az amerikai elnökválasztáson, mire a hold ideér, és egyesül az arrokottal. Hát kíváncsi vagyok, hogy mi derül ki. Tényleg kíváncsian nézem, majd meglátjuk. Aztán a tovább, már nem hoztam másik képletet, mert nem volt kedvem további rajz, rengeteg rajzot csináltam, meg így is. És az angol verziót most nem csináltam meg, mert egyrészt az a csoport, akit én tanítok Angliában, az sokkal-sokkal, az egy nagyon haladó csoport, ott abszolút különleges dolgokat veszünk, és ezeken ők már rén túl vannak, tehát teljesen felesleges lett volna most itt energiát pazarolnom. Az új dolgokat, a teli holdakat meg fogom csinálni angolul, de vagy ha valami különlegesség van, de ilyen tanító videókat biztos, hogy nem, mert őknek erre nincs szükségük. Hát ugyanebben a télidőben, amikor a Vénusz Eriszbe pontosodik, már egészen tűpontos a Chiron Pallas Athéné és a Chiron Lilith Trisztigón, és ezek aztán ugye még majd másnap is még pontosodnak, és tehát itt láthatjátok ugye ezt a keresztben ezt a zöld vonalat, majd erre kitérünk még, mert itt más érdekesség is van, de minden esetre, ha megnézegetitek, akkor az IC-n ott van Chiron, a karmikus sebek égitestje, az MC-n ott van a fekete holdít, ami a bátor becsületes helytállást szimbolizálja, majd meglejjebb teszem, talán látni fogom itt. Ami érdekes, ugye, hogy a Mars áll most együtt a Vertex-szel, és ez a Mars pedig uralja a felszálló Chiron Eris dolgokat ugye itt a kosban, és most viszont ugye a háború isten, ami most végre átment a kosban, tehát nagyon jó helyen van, egy tűz bolygó a tűzjegyeben, az uralkodás helyében ráadásul tök jó helyen van. Igen ám, de a vertex az irányíthatatlan folyamatoknak a pontja, azt mond elveszi az erejét, tehát ez is izgalmas, hogy ebben a téridőben oda kerül. Ugye a vertex egy folyamatosan mozgó pont, az nem állandó, tehát nem olyan, mint a holcsomók, hanem körülbelül úgy kell elképzelni, mint az MC-t meg az aszcendens, az is ugye 4 percenként változtatja a helyét. A vertex szintén, mint irányíthatatlan folyamatok, mint szabad akarat hiányának a pontja. És akkor láthatod azt, hogy az Astrea még a ugye a karmatörés sorsváltoztatás a Libra, mondjátok magyarul, mérlegnek az utolsó fokán, a Juno meg már a Skorpióban, ugye ez az előző képletben is már úgy volt, már mint pár nappal ezelőtt, és a mi van itt még, amit még nem mondtam, azt hiszem mindent mondtam. Jó, szóval ezek a fő, a képletnek a fő fókuszpontjai. Nézzünk rá, hogy mi történik. Van egy, tehát ez a nagyjából 20 fokon álló dolgok, nála a következő a helyzet. És ebben benne vannak ebben a térnek az aszcendens tengelyei, 19-es fokon, tehát abszolút benne vannak. Tehát ahogy látjátok, a Jupiter szemben áll a Lilith Pallas Athénével, ugye ez a két erős nő, ez most hetekig együtt fog működni, együtt fog haladni, és létrehoznak a Chironnal ugye egy oldott opozíciót. Tehát van egy Jupiter Chiron sextil, ez egyébként a karmikus sebek aranyra váltásának a lehetősége. Most éppen mind a két bolygó hátrál, tehát egy picit visszafogott ez a lehetőség. A Chiron Pallas Athéné az arról szól, ez a trigon, ez a tűztrigon, hogy értelmesen, okosan, bölcsen fordulj a karmikus sebeidhez, és akkor a tűz átalakító erejével tudsz velük valamit kezdeni. Például aranyra tudod őket váltani, változtatni a Jupiter segítségével. A Lilith pedig a lázadás az igazságtalanság ellen, az pont leírja a Koskeironnak az egyik verzióját, hogy bizony a Koskeiron nagyon sokszor leírja azt, hogy amikor nekem a túlzott bátorság, a túlzott
harciasság miatt keletkeznek sebeim, például fizikailag is. Aztán van egy kis mozdonyunk a Szerez Jupiter Chironnal, tehát itt a Szerez Chiron kvadrát azért mutatja azt, hogy ebben a jelenlegi világhelyzetben a legtöbb sérülés az otthon, a család, a haza tudja elszenvedni nagyoknak a mahinációi által, és ez a két dolog, ez az oldott opozíció és az a kis mozdony tulajdonképpen egybe kerül. Oké. Milyen transzcendens égitestek vannak? Egy picivel több van, mint az előzőeknél, tehát gondoltam, hogy csinálok egy külön rajzot hozzá. Ugye a Jupiter ott van Tutankhamen, aki nem más, mint negyedik Amenhotep fáraónak, vagyis Eknatonnak a fia. Az ő idejében még az Aten, a napkorong imádata ott van, de ugye meghalt 16-17 évesen, és aztán Hóremheb kerül a helyére, és visszacsinálja, úgy, és a sok istenhitű egyiptomi hízvilág visszakapja az erejét, tehát megszűnik ez az egy istenhitre való törekvés. Illetve Altyira, ami a múltkor már aztán többször is elmondtam, ez egy aboriginál teremtés isten, aki a világ megteremtése után hátat fordít, és elmegy, és soha többet vissza se néz. És két dolgot szokott jelölni, az egyik egy pozitív értelmezés, amikor azt mondja az istenség, hogy oké, én teremtek egy fizikai világot, abban megteremtem az embert, és kezdjetek el benne működni, működtessék. Tehát én nem akarom működtetni, én csak megteremtettem. A negatív verziója pedig az, amikor teremtek valami rettenetet, mint a most a világirai urai ugye ezt a rettenetes helyzetet, és nem akarják működtetni, nem kivonulnak belőle, tehát ez itt most alapvetően ott van, mint hát jelenség. A Chiron még mindig ott van Fortuna és Valhalla, a szerencse istennője és az istenek csarnok, ahol meghozzák a döntéseket. Szerezem még mindig ott van Elektra, ez a bizonyos proxy háborúság szimbólum, amit így neveztem, hogy a proxy hős, a proxy háborúzó, aki nem ő nem akarja megpiszkolni a kezét, hanem majd a kisöcsét bízza meg, hogy ölje meg az anyját. Pallas Athéné hídidagításon pedig ott van Szeléné, a holdistennő. És van egy nagyon izgalmas fényképünk, ez tulajdonképpen megint csak ott volt már az opozíciós képletben, sőt már az új hold képletében is, csak akkor még másképp nézett ki. Ugye az újhold képletében, meg az opozíciós képletben volt egy tűpontos, anaretikus opozíciónk, hiszen a Mars még a rák legvégében állt, tűpontosan szemben a Plutóval. Most is tűpontosan szemben áll, hiszen alig egy fok az orbisz, a Plutó 29-48-nál a bakban, az utolsó rúgásokat végzi a bakban, majd 20-án lép át végre a vízöntőbe, azt a képletet természetesen kivesézzük és megnézzük pontosabban is. És éppen ezért, mivel az Astrea még a mérlegben van, tehát van egy nagyon pontos Plutó-Astrea kvadrátunk. Ugye a transformáció és a karmatörés sorsváltoztatás feszül egymásnak, de például a Juno, amely már a Skorpióban van, ezáltal a Plutó-Juno kvadrát az egy szextil energiát köt össze, hiszen Skorpió és Bak. Erről jutott eszembe, elfejtettem valamit elmondani nektek, ami nagyon lényeges volt az előbbi kis mozdonyos képletünkben. Várjatok egy kicsit, vagy még hamarabb? Még hamarabb. Bocs, bocs, bocs. Ezt fontos elmondanom. A dobogónál volt. Igen. Várjál, itt volt, amit el akartam mondani. Nem biztos. Lehet, hogy még hamarabb. Bocsánat, hogy csapongok, de azt meg kell magyaráznom, vagy mutatnom nektek, mert megint olyasmi, amit sokszor szó van, és mégsem tudjuk, nem, mégsem tudom rendesen elmagyarázni, hajtok, hol van. Majd csak megtalálom, de lehet, hogy hát nem tudom, hajtok, hülye vagyok, hát itt kell elmagyaráznom, annyira hülye szoktok lenni, néha hihetetlen, bocsánat. Igen, ugyanis ez az opozíció, pont még berakom a kompjúterbe, hogy erről nehogy elfelejtkezzek beszélni, és akkor itt látom magam előtt, ezt nem bejut, és utána máshol keresem, gratulálok. Na mindegy, pedig most tényleg, most abszolút nem vagyok se nyúzott, se fáradt, mert pihentem, barátokkal voltam az elmúlt 4 napon, nagyon jól éreztem magam, és ráadásul még fizikai munkát is végeztem, ami nekem különösen zseniálisan jó szokott tenni. Tehát itt van ez a Plutó Mars opozíció, ami azért izgalmas, mert látjátok, tűpontot, jegyen kívüli viszont, és egy kvinkunksz energiát köt össze ez az opozíció, és baromi fontos az a tény, hogy az oroszlán és a bak két olyan jegy, ami a leginkább foglalkozik azzal, hogy mi marad utána. Tehát ez a két jegy az ehhez tartozó emberek
vannak a leginkább tudatában annak, hogy el fognak múlni. És ezt az elmúlást akarják, ugye most volt mindentek és halottak napja, ezt az elmúlást akarják valamivel hát parásolni, vagy jóvá tenni, vagy meg legyőzni a halált azzal, hogy valamit hagynak maguk után. Méghozzá az oroszlán, az egy saját teremtményt akar maga után hagyni, ez rendszerint a gyerek, vagy valamilyen vállalkozás, ezt én teremtettem a semmiből, és tessék, itt van, és büszke vagyok rá, a bak meg épített környezetet akar maga után hagyni, tehát valamit fel akar építeni, tehát a struktúrákat akar teremteni, ami aztán őt túléri. És ez pont érdekes, hogy most éppen ez pontosodott be, illetve még ami érdekesség, hogy a Mars Juno kvadrát, az egy fix kvadrát, az teljesen energetikailag is, és hát logikailag is mindenféle szempontból tűpontos. Ez bizony azt jelenti, hogy a szövetségkötésekben van egy hatalmas feszültség. Mai hír, amikor ezt felveszem, hogy nagyon úgy néz ki, hogy a német koalíció bomlik, egész egyszerűen áthidalhatatlan nézeteltérések vannak. Hallgattam egy olyan előadást, ami arról szólt, hogy ugye ott van a liberális párt, a német liberális párt, ami pont a gyáriparosoknak, meg a nagytőkének, meg a működő tőkének az őrangyala, hát nagyon-nagyon nem működnek, és el is veszítették a támogatottságukat. A zöldek azok tök hülyék, de hát mindig is azok voltak. A Scholz pedig egy nagyon gyengekező technokrata, aki igazából nem nagyon tudja vezetni az országot, és minden szét fog esni. Ez a magyar gazdaságra is nagyon rossz hír, de hát ez van. Ezt látod a Juno Mars kvadrátnál, hogy azok a szövetségek, amiket összeraktunk kínosan, keservesen, azok szét fognak esni. Ez összes ilyen szivárvány koalícióra jellemző, ez a Mars Juno kvadrát, ami egy ideig együtt fog még mozogni. Viszont a Mars Astrea kvadrát, az viszont megint szexi energia, hiszen oroszlán és mérleg. Tehát ezek nagyon érdekes állások vannak, és akkor van még egy kis mozdonyunk is, ugye a Mars Sedna Juno, Juno asztral konjunkció, és a legszebb az egészben az az, hogy a nap, ami Skorpió, ide írtam most nem ezeket az állásokat, mert egyszerű volt, a Skorpió 15 fok 32-ből csinál egy tűpontos kvindecsillét, ugye a kvindecsill az a 165 fok, tehát a rögeszme és az ambíció fényszöge, és azt mondja, hogy ez nem működik, recseg, ropog, az energetikák csúsznak, de neked lehetőséged van, most én megvilágítom neked nap, hogy szedd szét, Sedna, az életed nem működő részeit, szedd szét az egész életet, nézd meg, hogy mi nem működik, azokat dobd ki, azok nem fognak már működni, dobd ki a francba, és a működő, képes dolgot tudsz összehozni a megmaradt részekből. Tehát dobd ki, ami nem működik, és hozd létre azt, ami működik. Ez az a téridő pillanat, amiben most vagyunk, ezzel a rengeteg tűzenergiával ráadásul, ami még ezt az egész átalakulást elő is segíti. Tehát én azt tudom nektek mondani, hogy én abszolút elhiszem, hogy világ kezdete és nem világ vége van, és valóban lehetne ezzel a sokpórusú világgal csinálni valamit, hogy békén hagyjuk ideológiailag egymást, emberek együttműködnek, kereskednek, olyan klikkek alakulnak, amik tudnak együttműködni, a másik nem a másikkal tud együttműködni. A kedves taxisom, aki rendszeresen kivisz engem, amikor a reptére, amikor megyünk és végigbeszélgetjük az utat, amikor megyek Londonba, és ő azt mondta, hogy neki az a javaslat, például az volt a javaslata az amerikaiaknak, hogy miért nem csinálnak külön államszervezeteket, legyenek a republikánusok egy külön tömb, legyenek a demokraták szintén egy külön tömb, és akkor hozzanak külön-külön törvényeket, ami nekik megfelel. És abszolút logikus lenne, de hát akkor hogy lehetne egy egész országot revolverezni? Mert ugye a hatalom mögött álló valódi hatalomnak az az érdeke, hogy mi utáljuk egymást, hogy mi verekedjünk, veszekedjünk, gyűlöljük egymást, széttépjük egymást, és nagyon kevés kell ahhoz, hogy ez valóban meg is történjen. Na tehát ez itt most a Sedna, azt mutatja, pontosan a napra vetülő Sedna, azt mutatja meg, hogy ezt nem kéne csinálni, hanem szét kéne szedni és kidobni mindazt, ami nem működik. Még egy érdekessége van a mostani téridőnek, hogy három bolygónk is, ráadásul három személyes, szabad szemmel látható bolygónk is nagyon délen van. Itt látod az égi egyenlítőt, ez az ekliptika, a napú, ez határozza meg a naprendszer, vagy naprendszer, az állatodnak a peremét. Ugye itt van a téli napforduló vonal, ez 23,5 foknyira van az égi egyenlítőtől, majd a nap a napfordulókor, a téli napfordulókor itt fog állni. És
a Merkur, a Vénusz és a Hold is nagyon kint van ehhez képest a vonalhoz képest. A leginkább a Hold, ugye 27 fok 6-on, a Vénusz 25 fok 19, és a Merkur éppen csak 23 fok 40-nel. Mit is jelent ez? Ugye amíg egy égitest a normál állatövön belül van, tehát az eklitikán belül fut, addig a normál emberi dolgokat meséli el az égi színpadon, és akkor gyakorlatilag az emberi történet az égen lejátszódva észlelhető, figyelhető meg, és kaphatunk jó tanácsokat a bolygóktól. De mi van akkor, amikor egy bolygó elhagyja ezt a földi színpadot az égen, és kilép hova? A fekete univerzumba, egyből nem az emberi szinteket fogja képviselni. És most három ilyen égitestünk is van ebben a téridő pillanatban, mintha azt mondaná, hogy ahhoz, hogy működtetni tudjuk az elcseszett dolgokat itt a Földön, ahhoz nekünk egy univerzális szimbólumra, egy univerzális szemléletre van szükségünk, egy másfajta nézőpontra. Ez a mundán értelmezése ennek a három égitestnek, ami most éppen kint van. A karmasztrógiában nagyon mást jelentenek, mert ott karmikus sebeket írnak le, de a perspektíva ugyanaz. Ha én kilépek a normál emberi közegből, akkor elveszíthetem az emberségemet, de kapok egy másfajta univerzális perspektívát. És ez a téridő most erre alkalmas, és a rengeteg tűztigon pedig arra, hogy az átalakító erőt működtesd az életedben. Ha tetszett, légy nyomj egy lájkot, ha igazán tetszett, akkor küldje nekem szírszarokat ott lent, mert az algoritmus ilyenkor sokkal jobban fel szokta szippantani a videót, és sokkal jobban teríti, és ha igazán-igazán tetszett, akkor légy szíj, iratkozz fel a csatornára, legyünk minél többen, és ha lehet, akkor küldd el az ismerőseidnek is. Hát, ha van köztük olyan, aki érti, amit mondok, ha persze semmit nem ért az asztrológiából, akkor lehet, hogy nehéz ügy. Én mégis azt remélem, hogy és mindig ez a legnagyobb dicsőség a számomra, a legnagyobb dicséret, amikor azt írjátok, hogy nem értetek se az asztrológiához, igazából semmit nem tudtok belőle, és mégis értitek azt, amit mondok. Pedig hadarok, azt is néha meg szoktam kapni, hogy hadarok, nem tudok lassabban beszélni, de ha így ráveszem magam, hogy jó, most lassulj le, mert már megint nem vagy érthető, aztán felgyorsulok, mit, ez van, erre a kis időre ez nem fog már megváltozni. Úgyhogy köszönöm szépen, és vigyázz magadra, és legyél okos, és tartsd távozzon a puskaport. Csá!